egy komoly tervem, én szeretném lefutni a maratont, és ez tényleg csak úgy megy, hogyha az embert valaki noszogatja, mert nem minden nap jön meg az az érzés, vagy az az éhség, hogy most de jó lenne kimenni futni. Ez az új edző, ez ilyen téren legalább olyan kemény, mint Öcsi bácsi volt. Rádöbbentem, miután abba hagytam az aktív sportpályafutást, hogy azért valamit kellene kezdenem az egészségemmel a továbbiakban is, meg a súlyommal, meg a fazonommal. És hát elkezdtem futni. Ehhez a szabadidős sporthoz egy új edzőre volt szükség.